az. De itt a Rego! Tess! Kliens az így nem tett neki full screen, mert ilyen Windows-ban van. F11. Meg így nem válaszol, meg ilyenek. F11. Hallod izébe van ilyen Windows-ban így fog játszani. De a koreaiak így nyomják, Faker is így nyomja. Windows-ban nyomja. Nem, Enter, nem, Control, hogy kell full, F12, nem. F11 tesó. De nem jó, az nem működik. Erősebben kell nyomni. Rosszul nyomod. De nem jó. Most lépjek ki? Lép ki, aha, Alt F4 és akkor újra, és akkor még be tudsz jönni. Amúgy indítsd újra a gépet, Markus. Nem, jó is. Gyorsan de miért? építs, gyorsan Meg építs izébe rakja bele? Folytassad Xboxon. gyorsan építs egy másikat. A beállításokba. Amúgy lehet, igen. Jó, hát ha eljutok odáig, hogy bejön a töltőképernyő, mert eddig Ja, mondjuk kajak. Mi? 1060-od van meg i7-ed? i5-ed? AMD-n van. Ja, bocs, akkor részvétel. Ment szerintem is. Ó, Jázz már, viszont van ultia neki. Ott van? Ott volt? igen, itt van. Jó volt. Nem mered. Hang vagy elflesselni. Nem lesz. Hang vagy. Gyere, Na, háromra. majd. YOLO, flash. Nem, majd sietni kell a minionokhoz, akkor oda flashelek. Oh. Hello! Nem az rosszat! Oh, flashelni kell, flashelni kell! Jaj, nem lehet. De jókat húztám. Isten Markus, tölts már be, rád vár mindenki. De azt írja ki, hogy fail to connect. Az csak 9 ember vár rád már. Fail to connect. Amikor itt az internet beszekveltek. Na, bedobott betöltöd, minket. köszi Márkusz. Kösz Markus, megcsináltad. Most akkor Mit? immételhetod miatt. Nekem fekete. Most immételhetod miatt. Minden jó, Mides, az akkor az egy szopta beteg, mindegy. Á, úgyis nyerünk. A hangod. Jó a pinkje magyarnak. Igen, 530-as, azt nézem. De ki is léphet. Hát ez... Kajak. Remake-eljünk már amúgy. De hiszem. Hát... Lehet, hogy csak ilyen meccsele meg közben megy a YouTube-ra azon hátul tudod. Lakatos család többi tagja éppen Ja. Most ment ki, hogy szétcsapjon a gyerekek között, hogy ne itt abazzál már, Mik. Édesapád játszol akkor. Most hogy csinálj? Nem tudom, ennyi kézet. Ez ott az a szar játék, ez van. Ne! Még... Most kivitt Ellop! Ellopta a brom. Jó van. Húval. Az igen. Nem áll. Bokromat. Nehogy aztán... Redemet is elvitték. Az igen. Azt is elvitte? Hallod? De azt is a bro, mi? Nem, most elvitték, csak úgy. Az igen. Hát... Ha jó, én... Mit maradt? Azt mondd akkor. Semmi. Ilyen szar, madár, nem tudom én. Á, úgyis nyerünk. Szerintem tudom, nem. lehet. Szerintem halál random elküldte a kúját. Megmondtam. Mi a... Ja, jó. Aj, mi ez a meccs? Nem tudom. De még 0-0 van, de már akkora hátrányunk van. Nem nekem. Ez nem nekem mondja. A nem, nem, B-marc. így vidám. A B-marc. Nincs van állja. Nekem alapjáton nincs, nem tudod. Életed sincs. Ez van. Pontosan 1117. De megyek haza. Ja, a billet hol nézitek? Én Mobafire. Ha megint elvitték? Ne baszd, hogy Morfájdon nézed ide. Kajak? A legrosszabb oldalon. A legrosszabb oldalon nézed. Hogyha ezt a meccset megnyerik, úgy szét BML-em a Valvi fejét, hogy ez csak... Aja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 j. Igen, igen. Ajajajajajaj. Nem félek. Top SS. Jó, megjött. Az gáz. Holnap jössz suliba? Meg... Ó. Nem tudom, Bánfi, nem én kértem szombatra igazolást. Jó van, nyugi. Az a srác kért igazolást szombatra. Mert? Azt hittem suli van. Szombaton. És még gondolkoztam is, hogy ha hamarabb végzek, akkor lehet bemegyek a suliba. Na, milyen cipőt kéne vennem nekem? Itt az Ez nincs. se. Vagy nem, Boots már of ez nem jött ki. Swiftness. Vagy Swiftness, vagy mi a fasz. 44-eset, azt hiszem az a méretet. De USB-te hülye.
akkor Egy euró méretben. 11. Jó, de azért remélem, amit itt árulnak, az nem fake, vagy azért remélem desktop. Desktop, igen, persze. Miért hazudnék? Amúgy Testvérem. van. Hallják meg eredeti Adidas. Testvéred. Adidas, hallják meg. Gucci. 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 Zara Gucci. parfüm. De mi AP-ra mész? Tess. Mi az a build? Ki? Hextech Protocol. Azt hittem, hogy én mondom. De nem. Ez valami új meta? Állítólag. Állítólag. Hol olvastad ezt? Haverom mondta. Ja. És ő lolozott egyáltalán? Igen. Ja. És a De tutoriált hát legalább megcsinálta? Gyere már, ez. Erre nem számítottam. Mi az? Megvan. Ne, mi? Ó, az mi? Mi? Milyen Jó, látszólag? Az hallod? az Dash! ilyen- Hova Na lettetek? az mi volt? De hogy? Hova lettetek? Én annyit figyeltem, hogy már ugye kikapja Márkuszt. De nem már! Jó az. ADC. Megvan, gyerünk Krisz. Bum. HP. De odaérek, ott elhalálozás lesz. Ne! Easy, Jasó, Mondjuk így. lehet, hogy lesz már. Az Ezt a baj, mond- hogy Alistair Tess. Чудо колотушек. Я тащусь от колотушек. De, oj!